Srácok, itt vagyunk egy ilyen videóban, ebben a videóban még nem kezdtem ki, csak úgy ugye, hát akartam videót forgatni, és hát elkezdtem. De mivel itt van a labda, mondom, gondoltam kihozom, és akkor hát ilyen hangol is nem, de magyar. Van írva. Nem tudnak olvasni, vagy nem magyarok, hogy Hungária. Na és hát, most elbuktam. És hát, az a szélemben a videóban, hogy elveszek egy kaput, azt majd arra megpróbálok rúgdosni. Vagy hát, a Brawl Stars az gondolom holnap lesz, aztán minden az is holnap lesz. És hát nagyon sok videó fog készülni a csatornámra, szóval srácok, ezt gondoljátok előre, amíg hozom a kapukat, addig leállítom, azt csak egyet hozok elő. Ez is nehéz. Itt vagyunk. Ez a magyarosabb, ez új labda. Egy labda check. Ezt most a zukkám. Behoztam a kaput. Itt van. Hát nem megy át nagyon videóm, mert ugye hát nagyon süt a nap. Én pulcsiba öltöztem. Most láttam pólósa semmi. Itt van a kedvenc labdám. Van egy Real Madridos. És ezt szagogta szét a majukat. Aha. Igen. Srácok. Nem jön át annyira, de itt ugye már nagyon szép alapra. És ott van egy rés, ami jött a levegő. Na mindegy. Vágjunk is bele. Annyira fogtok engem látni, de teszteljük le ezt az új labdát, hogy milyen. Na, nézzük. Miért szar ez a póló? Isten, leveszem. Láttam? Hát akkor legyek így, vagy vagyom fel. Felveszem, hogy mindegy. Nem érdekel, hogy néztem. Senki nem tiltanak le, mert félműszámon, de én nem akarok lenni. Nem vagyok szényelmes. Látszott. Jön át. Ilyen papucsban vagyok, hát szarra szét fog szakadni a lyukat. De mindegy. Na nézzük az első rugást. Ez béna volt, értitek, srácok? Ez béna volt. Most lejjebb állítom. Ja, ezt feszítem. Ja, mindjárt. Bocs, srácok. Melyik a feszítés? Jó? Már talán látni fogjátok a labdát, ezt most beállítom, hogy így maradjon. Ez egy új kamera. Ugye névnapom. Azért kaptam. Elfelejtettem megmutatni az ötlet. Milyen gyerek vagyok én? Rossz. De az első rugás olyan béna volt, hogy ezt még nem akartam. Mert jó, láthattátok únon a labdát. Ja. Na. Akkor ennél lehet lejjebb? Na, mindjárt megnézzük.
Azt úgy befeszítettem. Hát lehet. Maximumban látjátok a labdát? Még nem. Akkor mit karral látjátok? Kaput mutatom, hogy megy be. Akkor ez jó szerintem. Akkor nézzük is az első rugást. Hát, nézzétek, hogy hova rugom. Látjátok? Azt hittétek, hogy oda doboghatom. Minecraft Kristóffal. Írjátok le kommentbe. Tizenöt like-nál jön a következő focis videó. Szóval mindenki iratkozzon fel rám, és Krisi Gondok Kristófra, tudjátok, a barátom. És ne felejtsétek el a lájkot se, Kristóf nagyon jó videókat csinál, mert még az a jó, hogy önként nagyon sok videó van közös, és a Brawl Stars is nem maradhat. Az holnap lesz a Brawl Stars, mert ma nem tudom megcsinálni. Lehet holnap se. Max végén lehet a legnagyobb inflációi Brawl Stars meg Subway Guys. De mindegy, no, hagyjuk. Akkor jöhet a következő liga. De berakjuk a labdát. És berúgjuk. Berúgjuk. Na. Hát a következő rúgás. Ez már olyan hátul, hogy megint mindjárt megmutatom. A trambulinkon rúgom. A srácok megmutattam csak. Ez kell egy kis szerencsé. No. Innen fogom rúgni. Ilyen messziről. Hoppot pont látjátok. Kicsit előrébb tudom. És nézzük. Hát ez nem jó. Az a baj, hogy nem rúgom be. De bemegy. Na, rúgunk innen továbbra is. És akkor meg lesz. Jó, ez bemegy, de szép volt, srácok, ugye? No, remélem is. Akkor a következőben. Ez nem volt jó. Az a baj, hogy nem rugok elég jól. Nem, hogy miért ilyen rosszul rugok. Próbálj meg. Jó! Gól! Még egy gól! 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 Mi a baj? Most megőrülök, hogy vagyok kapu a háttérbe. Nem bírok rámutatni! Nézzük. Úgy rúgom, hogy... Szerintetek ez szóval megy? Nyilván a szék mögé meg mellé. Mert nem vagy, hogy nézzük a következőt. Kapufa! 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 Ez most már azért ne a kamerát lőjem már le. Jön a következő rugás. Mekkora gól! Mekkora gól! Következő rugás. Na. Ez mennyi megy. Jön az iskola. Remek! Srácok, valaki írja már a kommentbe, hogy szeret engem. Na, akkor
Ki az, aki fel van iratkozva a csatornámra? Írja le kommentbe. Nem még bassza meg a videót. Köszönöm. Ki ezt megteszi, jutalmat kap egy videóba. Hogy játszottam a Brawl-szerba. Jött ugye egy új videó, hogy 3000 kuba föl. Be tudtok engem frendelni? Mr. Marcelo neve. Bejöttök, tudtok velem játszani? És hát jó lesz. Lehet a következő rugás. Na, akkor srácok. Nézzük ezt a rugást. Hogy ott. Ja, összetarom a széket. Komolyan mondom, össze fogom törni a széket. Hogy Istenem, mi ez a mort? Jöhet a következő rugás. Uff, láttátok? Vissza is jön a labda. Azt láttátok, srácok? Visszajön a labda. És még a papucsom is relepül. Itt van ez. Elég komoly rugás volt ez. Csekkoljátok le. A viccetem. Tappa tútyúat. Leírásban megtalálhatjátok Kristóf nevét. Pupuf. Jó! Ez szép volt. És még is ment. Na nézzük a következő srác. Na srácok, ez a videó. Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek. Kristóf nevét megtalálhatjátok a csatornán. A leírásban, bocsánat. És 15 like után jön a következő. Sziasztok! Iratkozzatok fel! És Krissi 2016-ra. Csővász!